A mai meló az lesz, hogy elmegyünk Balatonmáriára, és egy kollégámnál fogok árkot ásni vízvezetéknek, utána pedig kiveszek a tükörnek való alapot. Hát hajrá! Itt fönn van, rámpa fönn van, honlak megvannak, föltenni föl tudom. Elraktam. Üzemanyag lesz. Zsírzás lesz. Indulhatunk. 25 perc, egész jó. Úton vagyunk Mária felé, követ minket egy Kubota, diszkrét 80-nal megyünk, gépezet nagyon jó bírja. Ugye az első alkalom, hogy ezzel a szerelvénnyel megyek, konkrétan még nem is volt utána kötve a Kubota az utánfutóval együtt, azt kell, hogy mondjam, hogy elég meggyőző. Remélem, hogy ugyanígy folytatja is. Nem, egyáltalán nem esik nehezére, nem úgy, mint a Nivánál volt. Niva szenvedett az utánfutó mögött. Ez szépen viszi, ahogy kell. Na jó. Látszik az akna, innen kell egy derékszögű árkot ásni, egész odáig, ahol most a lécek vannak. Ez egy vidám mutatvány lesz, a két végére pedig valami nagyobb árkot kell tenni, hogy lehessen dolgozni és kötni a kápélcsövet. Milyen mélységre megyünk? A 60 hány.
Már megkezdte ott a talajvíz is. Igen, Azért mondtam, nem lehet mélyebbre menni, mert akkor meg eléggé fel. hát majd... Azért kuszák ezek a szennyvízcsövek itt. De az még Hogy mindig... miért van Hát kettő? tudom, hogy miért, az új, az ide megy, mert ott van a tisztító. De hogy az mi volt, fogalmam sincs. Az Kárpicsa volt. Nem baj. Úgy nézem, hogy az meg mint fölfelé. Isten áldja a szerencsénket, hogy nem ennél rondábban kaptam el. Ja. Jó van. De akkor ez kész. Jó. könnyebb. Kicsit szusszanjunk. Jó. Most már megállt a taxióra. Akció, meg volt az akció. Biztos nem próbálod ki?
Ott is ír a lehetőség, egész nyugodtan. Még soha nem volt. Most már vissza is értem, ez egy ilyen félnapos meló volt. Igazi jó kis kezdet volt a 2021-es kotros szezonhoz. És ha tetszett, akkor iratkozz fel, lájkolj, mi egyéb. További videók még majd következnek. Náló!